1956. Évekig hallgatni kellett róla. A vezetés tagadta. Mindenki tudta, forradalom volt, a szabad Európát hallgatta. Jöttek a hírek, sötét fellegek gyülekeztek a haza egén, sok-sok ember meghalt. Ő meg a börtönbe került, szegény. Mi volt a bűne? Mi lett a veszte? Szabadságot akart. Hófehér arca belül lángoló forradalmárt takart. Harcolt a Pesti utcán, harcolt a szebb jövőért. Most tétlenül senyved. De nem könyörög életéért. Bírák szigora, előre elkészített, leírt vád, forgatókönyv. Mi maradt mindenből? Az ágy alatti apró bőrönd. Jégesőként peregnek a vádló szavak. Súlyuk óriási. A távolban megint segítségért, igazságért kiállt valaki. Aztán ítélet születik. Életfogytiglan elzárás. Miért? Tán jobb lenne a halál a kimondott szabad gondolatért. Egy olyan útra kényszeríti harcosunkat a hatalom, aminek nincs, nem lehet, és lesz vége a túloldalon. Nos, értük mondunk most imát. Értük szól a harang. Az ő lelkükből felszakadt korai sóhajt repíti a galamb. Nekik adunk hálát, tetteik dicsőséget szültek nekik. Előre nézzünk, de ne feledjük a rútat, a kegyetlent, a régit. Szaladnak az évek. Az egykori bűn hőstetté válik. A gonosz által leírt vád a történelmi tűzben mállik. Nyílik a börtönkapu, a hős most szabadul, elindul. A verőfényes napon gondolataira tengerni emlékzódul. Peregnek a forradalom percei, a börtönévek bűzös valója. Nincs az elveknek hossza, nincs már békés megállója. Mások kegyetlen akarata, ez volt a múlt. A történelem foltos valósága. A dőfösség lehult. Szabad ég alatt, szabad levegőt szippant. Teheti. Hátra tekintve, aztán a jövőbeli jobbat kéri, szereti. Lesz-e azonban jövő? Lesz-e szabad országa neki? Elindulhat-e a jövőbe úgy, hogy a múltat feledi? Igen. Most újra mondom, hősök voltak a harcosok. Ha kellett, életüket adták. És voltak a raboskodók. Éljen az emlékük. Zöldeljen a dicsőség ága. Bolyongó lelküknek nyíljon meg végre a mennyek országa.